Sziasztok! Készítsük el együtt ezt a nagyon finom házi túrót, amit nagyon sok mindenhez tudtok felhasználni, és nagyon-nagyon egészséges és finom. A túró készítéshez érdemes megtalálni egy közeli tej kistermelőt, bolti tejjel nem hinném, hogy működik a hagyományos módszer, mert hőkezelést kapott, és a zsír nagy része nincs már benne, pedig az lenne a tejföld. Kérd friss tejből, és azonnal önts fel, és tedd meleg helyre egy 18-24 fokra. 24 óra múlva érdemes leszedni a tejfölt, amit most én is itt már látjátok, hogy szedem le. Itt még nincs kész az aludttej. Amikor kész lesz, akkor jön még fel egy kevés tejföl, amit szintén le kell szedni. Ez fontos, mert másképp nem tud kicsöpögni. A tejföl eldugítja a ruhát, akit nem zavar az érettebb íz, az hagyhatja a tejfölt még kb. Fél napot, vagy kicsit tovább, amíg az aludttej elkészül. Itt én most látjátok, hogy 10 liter tejből készítettem, amit most éppen szedek le itt a tejfölt, mellette az előbb mutattam, hogy ott vannak a kis aludtejek, nekem a gyerekek ezt nagyon-nagyon szeretik, és én ilyenkor ezt is szoktam nekik készíteni, meg ugye mellette imádják a körözöttet, és most többségében ebből az is fog készülni. Ez egy hosszabb folyamat, de szépen le tudjátok, épp hogy így a tetején van rajta a tejföl, és így szépen kanál segítségével gyönyörűen le tudjátok szedni. Sokkal finomabb ez a tejföl, mint a bolti, ezt fogjátok látni, hogy mennyivel sűrűbb, szinte megáll benne a kanál, és egy nagyon krémes, zsíros tejfölt fogtok így kapni, ami utána visszakeverve a túróba nagyon-nagyon finom. Itt vannak az aludtejek már, és akkor jó, hogyha a lábost is egy picit megbillented, és a kis poharakat is megbillented, és így elválik az edényfalától, akkor van kész az aludtejed. Itt látjátok, hogy még kész van már az aludttej, de még lehet róla leszedni ugye tejfölt. És utána, itt mutatom a tejfölt, magas zsírtartalmú, és nagyon-nagyon krémes és finom. Ott voltak az aludtejek, és itt mutatom, hogy hogyan válik el a pohár szélétől az aludttej, ilyenkor van kész. Az aludttejről nem szoktam leszedni a tejfölt, az ott marad rajta, azt bele szoktuk mi keverni, és nagyon szeretjük sóval és piros paprikával enni a gyerekekkel. Itt már fent van a gázon, mert a kész aludtejet már a tejföl nélkül kis lángra tedd a tűzhelyre, és kb. Kézmelegre, esetleg egy picit melegebbre langyosítsd fel, és keverd meg közben kétszer tiszta kézzel, és utána videó látható módon egy másik mélyebb edénybe én elkészítettem egy textilpelenkát, és vigyázz itt a méretre, figyelj, hogy menj a túród, és nyugodtan dolgozhatok kisebb pelenkával is, nekem ez volt itthon, és én ezzel szeretem. Ezt szoktam beleigazítani így a fazékba, és ebbe öntöm bele, ugye, amikor egy picit úgy elkevertem, és a langyos aludtejet, de nálunk ugye ez a legnagyobb, mert 7 liter tejjel ugrottunk neki ennek a mutatványnak, most abból készül a túró, és fogom is a végén mutatni, hogy mennyi túró lett belőle. És amikor beleöntötted a fellangyosított, megkevert aludtejet, akkor kösd össze a pelenka 4 sarkát, és ezzel akaszthatod fel, hogy ki tudjon csöpögni. A tejfölt, aki szeretné, használhatja, mint tejföl, de például a túros töltelékhez vagy körözöthöz jó visszakeverni, mert ettől lesz olyan lágyabb és finomabb a túró. Itt hűvös helyre tegyétek csöpögni. Nekem a túrócsöpögés 24 óra volt, az aludttej 48 óra alatt készült el, és környezeti hőmérséklettől függően plusz-minusz pár óra mindkettő fázisnál.
Fontos, hogy többször mozgasd meg a pelenkát, így kicsit át is gyúrhatod, hogy minél jobban kicsöpögjön a túró. Itt már a kicsöpögött túrót látjátok, textilpelenkáról lekapargattam a túrót. Itt a tejsavót mutatom, ezt van, aki meg is issza, de mi az állatoknak szoktuk adni. Kész túrót nagyon sokféleképpen el tudjátok készíteni, édesen is, sósan is lehet ízesíteni, palacsintába lehet tölteni, tehát nagyon-nagyon sok formában fel tudjátok használni, és nagyon-nagyon finom, és mindenképp javaslom, hogy készítsd el, mert sokkal finomabb, mint a bolti. Tetszett a videó, akkor kövess be, és oszd meg mások.